Iszkiai kirándulásunk harmadik napjára 2 programot terveztünk. Elsőként a Giardini della Mortella botanikus kertet néztük meg, majd Ischia szimbólumát, az Aragonéze várat. Előző napunk sem volt sokkal pihentetőbb. Ha kíváncsi vagy egy egyedülálló kaktuszgyűjteményre, vagy a sziget legnagyobb fürdőkomplexumára, a Poseidon fürdőre, akkor ne hagyd ki iszkiai kalandunk második részét. Reggeli után a La Mortella botanikus kert felé vettük az irányt, viszonylag közel volt a szállásunkhoz, de buszozni kellett azért. Nézzétek ezt a buszmegállót, ahol le kellett szállnunk a kerthez. Sehol egy járda, de még egy emberszélességnyi hely sem volt az út mellett. Konkrétan ez itt a buszmegálló. Szerencsére nem sokat kellett így gyalogolni. Fontos, hogy a kert nincs minden nap nyitva. Hétfőn, szerdán és pénteken zárva tartanak. Most pedig nézzük meg a kertet. A La Mortella egy tündérkert, tele színes virágokkal, tavakkal. Különlegességét a távoli világokból érkezett, harmonikusan elrendezett növények sokasága adja. Az első néhány perc után olyan érzésem volt, némi túlzással ugyan, de mintha egy dzsungelbe vagy egy trópusi szigeten sétálnék. A La Mortella 2 részből áll, egy kisebb kert a völgyben, és egy felső kert a hegy teraszos környezetében. Ez az alsó rész hasonlított számomra egy dzsungelvilágra. Hatalmas növények, fák és egzotikus virágok övezték a sétát. A kert területe mintegy 2 hektár. Némi hegymászás is szükséges, ha be akarjuk járni az egész területet, persze ezt csak idézőjelesen értem. A felső kertbe kőből kirakott lépcsőkön lehet nagyrészt feljutni, a teraszosan kialakított kertet ösvények, rámpák, lépcsők szövevényes hálózata köti össze. Szökőkutak, tavak, patakok tarkítják mindenhol a kertet. Egyáltalán nem unalmas az itt tartózkodás. Felmerül a kérdés, hogy ki és miért alakította ki ezt a kertet. William Walton és fiatal felesége Susanna 1949-ben telepedett le az iszkiai Forióban. Walton a zene megszállottja volt, Susanna a kert, a növények, a tavak szerelmese. 1956-ban kérték fel a neves angol tájépítészt, Russell Page-et Susanna terveinek megvalósítására. Lady Walton több mint 50 éven át fáradhatatlan lelkesedéssel és szenvedéllyel gondozta, fejlesztette a botanikus kertet. A falon érdekes ábrák láthatóak. További látványosság a magasban a Sala Taille, ahol keleti légkör veszi körül a vendéget, de van itt krokodilmedence is. Susanna a Ninfeumban, mediterrán növényzet közt alussza örök álmát, és közelében található a Rock of William, mely zeneszerző férje hamvait őrzi. Az egész kert lenyűgöző, sziklás környezetéből ragyogó kilátást nyílik a Foriói öbölre. A kert után ismét buszra szálltunk. Az 1-es, 2-es és a CD jelű buszok bármelyike jó megoldás volt, hogy eljussunk a központi állomásra. Itt át kellett szállnunk a 7-es buszra, hogy a várhoz eljussunk. A busz kintebb tudott csak megállni, mint normál esetben szokott, mert napközben le volt korlátozva a zóna. Így picit többet kellett gyalogolni, de se baj, így kicsit elkezdtük felfedezni Iszkia települését is. Éttermek, fagyizók, szuvenírárusok, kisboltok övezték utunkat. A
A templomban épesküvő zajlott, és a fiatal pár autója a vár előtt a parton várakozott. Vártam ezt a programot. Utazás előtt mindig készülünk kicsit a látnivalókból, és nem volt kérdés, hogy eljövünk a Castello Aragonéséhez, de a videók, beszámolók alapján úgy gondoltam, egy újabb vár lesz, amit megnézünk, biztos érdekes és szép lesz, meg különleges, hogy egy híddal összekötött kis szigeten emelkedik, de nem gondoltam bele semmi többet. Amikor megláttam, viszont teljesen lenyűgözött, sokkal nagyobb hatást gyakorolt rám, mint gondoltam. Nyilván ezt már azután is mondom, hogy kívülbelül láttam, de teljesen megvan még az érzés, ahogy az utcán sétálva egy kis kanyarulat után lassan előtűnt a vár, közeledve hozzá egyre magasabbra emelkedve pompázott. A híd pedig egy igazán szép bejáratot rajzol neki, és lépésről lépésre közelebb kerülhet hozzá az ember. Pazarlátvány, nem szabad kihagyni. Na és akkor most egy kis történet Ischia jelképéről, a Castello Aragonéséről. Külön kis szigeten álló festői kastély, melyet bekötő út köt össze a nagy szigettel. A kis szigetnek viharos történelme volt, görögök, rómaiak, arabok, normannok és mások foglalták el az évszázadok során. A szigeten az első település már Krisztus előtt 474-ben létezett, de igazi szépségét aragóniai 5. Alfonz idejében érte el. Ő építtette ezt a sziklából kiásott, tengerhullámaira ültetett erődítményt a 15. század közepén. Később az erődöt börtönként is használták, és volt időszak, hogy közel 2000 család élt a szigeten. Az Aragon vár magántulajdonban van, a Mattera család birtokolja. A család 1911-ben vásárolta meg az erődöt az állami vagyonhivataltól. 2 évvel később a körülötte lévő földterületeket is megszerezte, és elkezdte a romos épület helyreállítását. Napjainkban a Mattera család 3. generációja gondozza a várat, valamint garantálja a nyilvános hozzáférést az év 365 napján, továbbá elvégezteti a szükséges karbantartási munkákat. A várat a Mattera család kulturális programok szervezésével igyekszik fenntartani, többek közt az Ischia Filmfesztivállal, mely minden évben megrendezésre kerül, de vannak itt színházi előadások, kiállítások és koncertek is. A vár nagy hollywoodi produkciók színhelye is volt, például a Kleopátrái Richard Burtonnal és Elizabeth Taylorral. A hely magyar vonatkozása, hogy Mátyás királyunk halála után felesége, a szépséges nápolyi Beatrice d'Aragona is itt talált menedéket, elhagyva Magyarországot. A várban kávézó és étterem is található, illetve kertjéből pompás kilátás nyílik a környező szigetekre. Jól látható innen tiszta időben Capri és Procida is. Ha kényelmesen akarja bejárni a várat az ember és megpihenni a kilátópontokon, akkor akár egésznapos programnak is beillik. A vártúra után csobbantunk egyet egy kis öbölben, majd levezető programként megnéztük azt a vízvezetéket, mely Ischia és Barano települések között húzódik. 1580-ban épült, de sokáig befejezett nem maradt. Közel 1 évszázad telt el, amikor 1672-ben Ischia püspöke úgy döntött, hogy folytatja a munkát, létrehozva a jelenlegi szerkezetet. A CD jelű buszt választottuk a körjáratok közül, hogy visszamenjünk szállásunkra, mert ez jött korábban. Egészen ránk sötétedett, mire visszaértünk. Végezetül pedig a nap néhány kedvenc fotója. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, ne felejtsd el lájkolni. Megtalálsz Instagramon és TikTokon is, illetve feliratkozhatsz YouTube csatornámra is. Találkozzunk a következő részben is, mert barangolni jó!